Üdvözlöm Önöket április 23-án, szerda este 9-től, szintén lesz Bóta Café. Czejzel Endre a vendégünk, a kiváló tudós, a nagyszerű orvos. Pontosan azt szeretem benne, hogy igazi humanista módon nem csak a betegséget, hanem az ember gyógyítja, és el is tudja magyarázni, hogy mit csinál. Mások betegségéről is tud beszélni, de a sajátjáról is, őszintén, és társadalmi kérdésekről, művészeti kérdésekről ugyanúgy. Sok könyve van, most éppen majd megjelenik egy új, tehát Czejzel Endrével várom Önöket április 23-án, szerda este 9-től a Bóta Caféban, várom a telefonjaikat, a Skype-jaikat, és megint lesznek ajándékszínház jegyeink is. Viszontlátásra!